A mentőállomástól az utóbbi időben egyre többször kérnek segítséget a szomszédos megyék területére. A Heves megyében kívüli helyszínek térképes meghatározása lassítja és nehezíti a gyors kiérkezést és a betegellátási tevékenység megkezdését. Két autóba már sikerült beszerezni a mentőalapítvány segítségével a GPS helymeghatározó és útvonaltervező készüléket. A harmadik autóba ma kerülhetett be a hagyományos térképeket kiváltó berendezés egy cég adományaként. Az Oktatatlan Kft. Mindig is fontosnak tartotta a helyi, illetve a térségi szervezetek, alapítványok, egyesületek támogatását, elsősorban az ifjúságot segítve a szabadidős és sport tevékenységek végzésére, de emellett mindig is fontosnak tartottuk, hogy az egészségügy mindig a megfelelő szinten és a megfelelő körülmények között tudja végezni a munkáját, és úgy gondoltuk, hogy ezzel a készülékkel nagyban tudjuk segíteni a 60-i mentőállomásnak is a napi munkáját. A GPS használatával ezentúl minden helyszínt pontosan meg tudnak határozni a mentők. A kivonulások alkalmával nem lesz szükség a papír alapú térképek lapozgatására. Szerettünk volna minden autónkba egy ilyen készüléket. A három autónk közül eddig kettő autóban volt ilyen, most már mind három autóban ez a készülék jelen van. Ez egy nagyon korszerű és nagyon modern készülék, mind a mellett, hogy a legújabb programmal van ellátva. Marad benne bőven olyan tárhely, amire elektronikus könyvet tudunk feltölteni, így a gyógyszer farmindexnek a elektronikus változatát, ha rátesszük, ebből sokkal könnyebb kiszámítani bizonyos gyógyszereknek a mennyiségét. Mindenképpen nagyon nagy segítség a mentőállomásnak egy ilyen készülék, és nagyon szépen köszönjük. Az egészségügyi felszerelések tekintetében a mentőállomás kielégítő szinten mozog. Az előregedő készülékek cseréjére azonban folyamatosan szükség van. A beszerzéseket a mentőalapítványhoz érkező adó 1%-os felajánlásokból és egyéb támogatásokból tudják finanszírozni. Ha a mentőalapítvány rendelkezésére áll majd a szükséges összeg, akkor azokat a felszereléseket, amelyek szavatossági, felhasználhatósági ideje lejár, mindenképpen szükséges kicserélniük. Ha mód és lehetőség lesz, akkor a minden autóval megtalálható újraélesztő készülékek kiegészítőit is beszerzik majd. Ezek segítségével ugyanis a defibrillátorok összes funkcióját tudják majd használni.